Na, kutyákról is most jött el, természetesen az ugathatnék, semmikor máskor, pontosan most. Üdvözlöm mindenkit egy újabb videóba. Újra tegyünk az SSO-ba, és hát folytathatjuk Tomika emlékeit, mert ugye a szegedei frissítésen megjött Kasperina egy újabb küldővel, ugye a Mi ez a zaj nevű küldetéssel, mert már egyszer elolvastam, és folytatjuk Tomika emlékeit. És ha háttérben kutyaugatást hallgattatok, akkor hallható, hogy két kis kutymarkó még él. Na, itt is van Kasperina. Mi ez a zaj? Ha nem tudom, mondd meg te, kutyák, tessék. Hát itt vagy. Valaki hatalmas nagy lármát csap a derengő torony szigete. Egy kicsit zavaró, tudod. Biztos vagy benne, hogy a te egyik barátod az. Ezért téged nevezlek ki hivatalosan és felelősnek ezért, hogy abba maradjon a zaj. Szuper, én feladatom elhallgattatni Lindát. Na, Linda, hogy csinál ekkora zajt? Általában olvas és nem csinál semmit. Lehet, hogy most neki eldobolni. Megnézzük elsőnek. Tomika, ott vagy még? Tomika, ott van, marad. Rendben. Oké, észrevettétek, hogy Tomika mellett mindig van valaki, kb. 90%-ban. Most azért vagyunk így, hogy megfejtsük Tomika hihetetlen emlékeit, és kiégjünk Lindán, hogy 24 zargat. Na jó, menjünk is. Egyébként mi lett ezzel a toronnyal? Ez eddig is így nézett ki? Na, igen, csak távolról tűnt nekem nagyon furcsának. Oké. Szóval itt is vagyunk Lindával. Úgy tűnik mások is csinálják ezt a küldetést. Na, Linda, milyen gondterhelt? Na, tökéletes időzítés, mindig. El sem hiszed, hány könyvből rágtam át maga. Még nekem is sok vagy, de azt hiszem újomra bukkantam Vágtázóval kapcsolatban, hogy az zaj. Csak összepakoltam pár dolgot a táborból, az utazásunkra. Hát mondjuk én is hangosan szoktam pakolni, szóval nem hibáztatom. Mondjuk 90% az én pakolásom az, hogy lehajigálom a cuccokat, azt belevágom a bőrönbe, de ez most lényegtelen. Szóval, már csak ez az egy követ kell elpakolnom, aztán indulhatunk és annyi mindent kell. Azon tűnünk, hova megyünk. Oké, szóval a nyomvágtázóval kapcsolatban szerintem jobban tetszett, ha leülsz. Elmondom, mit találtam. Ülök jelenleg, szóval nyugi, meghallgatom. Izgalmas történések. Kifogott ez Dino völgybe? Na ne haragudj. Na. Buttergood belelegottott engem csillió helyre Jorvikon. És most te is elfogsz. Jó vagyám. Szóval. Tudjuk, hogy valaki ellopta Vágtázó emlékeit. De miért tenne így bárki is? Mit nyerhet ezzel, hogy megmenekül? Gondolkodni kezdve. Mi van, ha az a valaki tényleg tesz valamit Vágtázóval, valami rosszat? Mondom, hogy a teórián beigazolódik. Olyas valamit, amire nem akarja, hogy Vágtázó emlékezze. Mondom én. Így mindennek van értelme. Ez a sok kín, harag és megbánás, amit Vágtázó közelőbe éreztem ezelőtt, nem egyszerű vakdű, bosszúérzés volt az. Valami biztosan történt a múlva 900 évvel ezelőtt, miatt Vágtázó Thomsonnál vált volna, amikor régen csak Gunnar volt. Először a levéltárba kutakodtam Gunnar Crimson leszármazottai, vagy Crocodile után, amikor az zsákutcának bizonyult, Jarl és a legközelebbi csatlósérre fordítottam figyelmet. Ekkor egy ismerős név bukkant fel. Magnus Steiner. Azt beszélik, hogy Gunnar Thompson mágikus rúnakköveket hasított ketté egy kőfaragó segítségével, egy kőfaragóba, akinek a neve Magnus. Ja, kőfaragó. Na. Tudjuk, hogy Magnus szelleme a mai napig Jorvikon bolyong, és a legutóbb a kőfaragó termébe észlelték a rejtett dinoszaurusz völgyben. Menjünk, nézzük meg, hogy még ott van-e. Befejeztem itt a pakolás, találkozunk ott. Ja, igenis. Meg akartam kérdezni, emlékszel, mit tudtunk meg múltkor Vágtázottam Zolóról, vagy szeretnél egy kis emlékeztetőt? Hát, nem tudom, én mindenre emlékszem, hogy mi van, de ha valaki esetleg elmette az előző 2 videót, és most ezzel a videóval akar kezdeni, menjen egy kis emlékeztető. Csodás? Oké. Hol is kezdjük? Vágtázottam Zoló, akit akkoriban még Gunnar Crimsonnak hívtak, úgy 900 évvel ezelőtt élt, és John Jark hűséges, nagyra becsült katonája volt. Látszak a jeleneteket. A legendák szerint Gunnar elárulta Jart, vagy Jar csak úgy hitte, hogy Gunnar elárulta. Bárhogy is legyen, Gunnar láncokba találta magát, szégyenkezve az árulását és a kivégzésre ítélve. Most újra levetítél nekem Linda, amit nekem előzőleg levetített. Nézzük csak.
Amikor Real katonái Morrigan istállójába mentek, hogy elfogják Gunnart, tűz ütött, és az egész épület leégett. Amikor Morrigan kintól nyerített, még mindig a fülembe van a hangja. Ja igen, szegény. Ekkor halt meg Morrigan, tűznyelvek ölelésébe és a társa elvesztése irántól dühtől égve. Gunnar elvesztette a legjobb barátját Joel való kapcsolatával, és a katonák között elfoglalt pozícióját, ráadásul mindezt egyszerre. El sem tudom képzelni a szenvedés, amin keresztül, és ezt az érzést, ahogy elárulták. Oh my god. Nem sok azután Gunnart elvitték a város főterére, hogy kivégezik. Az összegyűlt tömeg sértegette, csúfolódott rajta, de ő mégis méltóságos félelem nélkül lépett a hóhér elé. Amikor a fejszél csapott, a tömeg éjjelzését átvették a terror sikolyai. Gunnar fej nélküli teste talpra lett. Ekkor vált világosan körülötte lévők számára, hogy a rajta ülő átok valódi miben léte. Amikor kitört a pánik, a kitört pánik alatt Morrigan, aki már éjfekete volt, a lángok követték, visszatért társához, és ketten együtt elvágtattak. Azóta is kísérték ők ketten Jörvikot, Vegtázó Thompson és Morrigan, változatlanul örökkön-örökké. Mindezt onnan tudjuk, hogy Vegtázó emlékei széttöredeztek, és Jörvik szerte szétszórodtak számára elvesztve. Ki tehetett vajon ilyesmit vele? Ez egy jó kérdés. Mert több kérdésünk támad, még több kérdésünk támadt, amikor megtaláltuk Morrigant, és követtük az elfeledett mezőkön át. Láttuk, hogy egy titokzatos alakkal találkozik az ördögszorosban. Ez a... már megint villamlik. Ez az alak felfedte Morrigan nevét, és visszaadta Vágtázó emléki. De mi túl messzire voltunk ahhoz, hogy lássuk, ki is volt az. Van egy-két tippem. Azóta még kutattam egy kicsit, és rengeteget gondolkodtam. Úgyhogy menjünk, keressük meg Magnust a kőfaragó termőbe. Járjunk ennek a titokzatos történetnek a végére. Aha. Szóval, ugye most volt egy kis gyors emlékeztető, hogy mit tudtunk meg hát ugye mi van itt. De szerintem még lesz pár kérdésünk, mert még így is van, hogy ki tette ezt Vágtázóval. De akárhogy is legyen, szerintem kicsit most tart Tomikától. Mert visszakapta az emlékeit, és valószínűleg Tomika emlékszik rá, de várjál. Ajajajajaj. Meg nem kérdezzük meg akkor Tomikát, hogy ki tette vele. Hülye lennék nem megkérdezni most. Ugye ott van. Mondom, hogy ott van. Ott van. Jó, már azt hittem nincs itt, de ott van. Mi tudjuk, hogy mindig ott van. Szóval, Tomika, szervusz. Na, most én is odaállok mellé. Szia. Ja. Nem bírok, hogy normálisan megállni. Szóval, szia Tomi. Figyelj. Ki vette el a te emlékeidet? Kérlek, mondd el. Mondd el így nekünk nézőnek. Eskü titokba tartom. Nem rakom fel YouTube-ra. Én soha nem. Attól nem egy szószátjártalak vagy. Na jó, akkor ki kell derítenünk. Sziasztok! Itt van Lena utánozhatatlan, monoton, unaloműző hangja, amit azért vágok be most, mert hát nem akarok ide semmit ilyen nagy csöndet bevágni, mert hát az nagyon unalmas, még nekem is. És itt láthatjátok, hogy villámtempóban próbál megtalálni, hol van a kőfaragó terme, mert annyit tudok, hogy valahol Dino vagy be, és nagyon-nagyon rég jártam ott utoljára. Szóval így taktikázva gondolkodtam, hogy merre, kéne mennem, de végül szerencsére megtaláltam. Na, mondom én, hogy itt lesz valahol. Én tudtam, hogy megtalálom. Egyáltalán nem éreztem azt, hogy már teljesen el vagyok tévedve. Soha. És legalább itt is van egy ilyen teleportáló szóval könnyen vissza tudok találni a erődbe. Na, menjünk is be. Szerintem Linda már bent van, ahogy gondolom. De mit tudom én. Na, itt is leszünk a kőfaragó hihetetlen termével. És itt is van, vagy hát gondolom, ide kell jönni, ahogy csillog valami. Ezek egy kicsit hűvösebb, mint ahogy emlékeztem. Jó, te így jössz. Kicsit lassú, vagy siess már, gyerünk. Na, szia Linda. Na jó, itt kell valahol Gunnarnak lennie, szóval nyugi, ide jutunk. Szóval elvileg itt kell várni rá. Gyere már, ne győk kettővel. Ja, itt vagy, szóval. A kőfaragó terme. Hát nem csodálsz, érzem a varázslatot a levegőre. Most pedig keressük meg Magnust. Én csak poshat levegőt érzek. Na, nyugodom. Ez mi? Jó van. Egy
ektoplazma túlcsa van a Földön, ahol Magnus Teller szelleme volt. Az a szellem Trutymó. Ezt is írhatna. Magnus eltűnt. A teremben. Fúj, szellem Trutymó. Az világos, hogy Magnus már nincs itt, de esetleg követhetjük a nyomat. Keresünk nyomokat. Rendben, Watson, nézelődjünk, szóval lószobor. Egy apró külszobor egy fenséges ágaskodó lóról nagyon réginek tűnik. Hol van? Azt imádom, hogy hőfaragó termében olyan könnyen el tudok tévedni. Ó, itt is van. Ez mi? Egy ütött kopott zöld színű téga. Nem, várjunk, inkább egy tetőcserép. Nem jó. Rossz fele megyek. Szerintem már erre kell mennem. Igen, ott van a kör. Szerintem itt kell lennie. Biztos, hogy itt van. Én tudom. Ja, elég lesz volna ide kijön, nem én vak vagyok. Nem. Mi? Valaki majd gyerezzel nekem, mi folyik itt. Jobbra-balra, erre. Jó, meg is van. Te mi vagy? Ó, ezek a ősi kantár darabjainak tűnnek bronz és szerpentin díszítéssel. Azt hiszem, itt csak ennyi nyomot találok. Kíváncsi vagyok, Linda mit mond majd róluk? Már most megmondom mindenkit, lószobor, tetőcserép, lókantár, biztos, hogy a lovagló, nem lovagló aréna, hogy hívják? Mi a neved? Te? De nem itt van, nem itt van, itt van, hogy hívják? Én nem lehetek ilyen hülye, hogy nem tudom a nevét. Nem lovagló aréna volt. Az a Jarlahelm közelében van, az a lovastábor, vagy nem lovastábor, jó, nem tudom a nevét egyébként, őszinte leszek veletek, nem jut eszembe. Szóval, de itt van az a valami. Itt lett egy küldetés. Ez eddig is itt volt? Na, ezt majd még ki kell derítenünk. De az hogy hívják az a... egy zöld tetőcserép, egy lószobor és egy régi kantár. Ezek több száz évesnek lenne. Mit gondolsz lenne ebből a három tervből ki tudjuk következtetni, hol van, mehet Magnus. De tudom a nevét! Magnus délpatán van, nem délpatán van. Szerintem... Jól, mikor voltam, mondom én! Magnus biztos pintárőt közelében lesz. Biztos, hogy pintárőtben van. Na jó, nem. Jól, mikor voltam. Igen, biztos ott lesz. Magnus biztos múltjai emlékeiként őrizte meg ezeket, ami azt jelenti, hogy Jorvik Lavarda valószínűleg fontos helyszín számára. Remek csapatmunkával oldottuk meg, akár még nyomozóirodát is nyithatnánk. Végül is? Na jó, menjünk is oda. Ez nem sok, de csak ennyi nyomunk van. Menjünk egy Jorvik Lavardába. Remélhetőleg ott megtaláljuk Magnust. Hagyjuk el ezt a termet, mert már biztos alig bír magával, és biztos vagyok benne, hogy Ghostuf is értékelni, ha melegebb helyre mennénk át. Rendben. Jó, van, ő már oda is ment. De látom, most mások is vannak itt. De fura, mert én eddig senkit nem láttam itt magamon kívül. De már volt olyan bák, hogy eddig volt az, hogy soha nem láttam semmit a Fort Maria könyvtárban, aztán valamikor újra elkezdtem látni az embereket. Kérdésesek ezek. Na jó, gyere Linda! Gondolom, te jössz velünk. Jó, az előbb majdnem bagolt kicsit nagyon a játékot. És itt is van ez a kör, a sportál. Nem tudom, hogy lehetnénk gyorsabbak. Na várjál. Jorvik Lavardába kell mennünk. Az innen, hol vagyok? Hát egyébként a világ másik felén van. Tök normális. Anyám, biztos, hogy nem menjünk haza. Úgy. Már féltem, hogy nem tud majd senki hazaszállítani, mert én nem fogok elutazni a világ másik felére, csak ezért. Jó lehet. Na jó, hát utazzunk. Igen. Hát te aztán kitartó vagy, barátom. Ezt meg nem mondjam, rendben. Na menjünk is Sunfield Farmra, mert az van a legközelebb a izéhoz. Tudjátok mi ez? Nem hiszem, hogy csak nem tudok egyszerűen magyarul normálisan, behalok, pedig magyar vagyok, na. Az tudjátok, miről beszéljek? Jorvik Lavarda, na megvan a neve. Tényleg a halálba is követnél szerintem, barátom, hogy őszinte legyek veled. Na jó, nézelődjünk. Itt úgy látszik, sok ilyen nyomszerűségünk van, de
Most erre megyünk, mert ezt láttam meg elsőnek. Na jó, menjünk is. Ó, van itt. Magnus meg nyoma sincs. És hol lesz nyoma? Szellem. Haha, nagyon vicces vagyok. Nagyon vicces. Itt van nyom. Térképet nézzük. Nyom. Mi az ott? Azt hittem láttam valamit. Mi? Nem maradtam. Nem a térképet szabad néznem. Oh my god, te ide előre futtál. Itt mi van? Itt van Magnus. Én nem is látom. Én néztem valamit, jó, most például szándékosan megtaláltam Magnus. Ajjé, megtalált! Segítség, valaki segítsen! A lovas! A lovas? Csak nem vágtázottam Zorro, de miért hinne minket vágtázónak? Rémültek tűnik, biztos nem tud világosan gondolkodni. Talán vágtázó se közelben van? Megbolondult. Hát rémültnek tűnik, és a emberek nem látnak világosan. Hát lehet, hogy vágtázó itt van egyébként, mert itt van egy portál tényleg. Remélem, talán itt van. Ó, remélem nem. Próbálj meg biztosítani a jó szándékunkról valahogy. Én soha nem téged bántani, bízni bennem. Kérlek, ne vigyél el. Vedd üldözőbe azt, ami miatt Magnus megrémült. A kéretlen vendég. Lena, ott, én láttam valamit. Mi a retek, hogy pusztulj ide? Mi ez? Én biztos, hogy ezt nem fogom követni. Te mi vagy? Te, nekem ezt most követnem kell? Pusztulj csak ide-vissza. Hát te mi vagy? Milyen arancsóva, valami díszes, csotrogány, mit tudom én, vagy te? Fogalmam sincs, mi vagy te, de nem tetszel nekem, hogy őszinte legyen. Rendben, most visz végig. Én nem akarok bemenni most az erődbe, onnan jöttem ki nem régibe. Ja, jó, halleluja. Na, nem szabad most a több Jack Sparrow-t énekelnem, na. Gyerünk, állj már meg, légy nincs kedvem téged halálomig üldözni. Egyébként mi lett volna, ha megállok? Akkor ez is megáll. Nem, ez nem áll meg, ez nem áll. Ja, de megáll. Jó. Már azt hittem teljesen lehagy. Egyébként én most végig fogom kergetni az egész Jorvik lovalbán, mert az kicsit nincs kedvem. Megyek, állj meg. Egyébként szerintem ez valami Cthulhu műve, vagy valami démon műve. Én már most megmondom nektek. Szerintem ez repülő cserepek, tökök, csak normális egy mindennap Jorvikon. Hát végülis, oh my god, ott a lélekszellem tornádó valami. Szerintem ha ezt most, hoppá, ez véletlen volt, azt nem figyeltem, de az igen. Jó van, nyertünk valamit. Te meg miért várjál? Megnézzük, csak el sem miatt hozzányúlunk, mert aki tudással megnézem. Kérlek szépen, ez valami ott akar lenni. Nem, ez egy szobor. Ez a Vildéli szobor. Vildélben van elrejtve Elizabeth háza mögött egy ilyen szobor. Jó. A földön egy ősi amulet hever, amely egy fonállal körbetekert drágakőből készül. Gyógynövényeket fontak a fonálba. Kínes szaga van, és valami nyálkás anyag borítja. Felveszed a nyálkás amuletet. Fúj! Most, hogy a betolakodó eldől, lehet, hogy Magnus beszédesebb kedvébe lesz? Hát jó, felvettük ezt a valamit, hogy tippelnem nem tudom mi az. Jó, menjünk vissza gyors Magnushoz. Jogi Magnus, elüldöztem azt a pokolfajzat, valami, nem tudom igazából mi a rettek, vagy te, de biztos. Na és akkor most Magnus kérlek mondd el, miért ijedtél meg? Mit tettem az előbb? Az amulet. Hol vagyunk? Mi történt? Én is ezt kérdeztem. Talán a kérdés nem az, hogy hol vagyunk, hanem, hogy mikor? Ez a hely. Valamit jelent számomra. Valahogy itt teltem régen. A fejnélküli lovas. Nem Gunnar. Nem, Gunnar. Ő is ott volt. Én tettem valamit. Valami szörnyűt. Te keverted Gunnart az egészbe. Ez a te műved. Nézzük más szét. Tök menő. De rendben. És akkor mostantól mindent fekete-fehérbe fogunk látni. Ja, visszatért a fényünk is. Na jó, mindegy, tudjuk meg mi az. Köszönöm, hogy elkergetted, Lena. A fejnélkülivas ott van valahol. Engem keres. Én nem emlékszem. Minden olyan ködös. Kovácsolás, egy eszköz kovácsolása olyan régen. Hogy csináltam?
Annak érdekében, hogy Magnus emlékezzen arra, mit tett, segíts neki újra átélni egy titokzatos eszköz megalkotásának emlékét a Jorvik lovardok közelében lévő spektárilis kovács műhelyben. Minden fogóval kezdődött. Ó, nekem most csinálnom kell valamit? Nem, ez a baj, alig látok. Ez a fogó? Igen, ez az. Aztán az érc jött. Érc. Itt van érc valahol, gondolom. Igen, az acéltűzben vagy mágiával tartottam. Igen, tartjuk az acélt. Jó, szerintem nem fogok mindent felolvasni, mert én most itt bűvészkedek, nagyon szép. Elmenni, Kovácsnak menni kell, Linda meg ott áll, mint aki jól végzi dolgát. Utána kalapásot vettem fel. Tök jó. Tessék. Órakon át dolgoztam a fémmel az üllőn. Így, üsd vág, nem apád, ügyes vagy. Most lassított felvétel is megy. Wow, tök jó. Nagyon menő. Emlékszem, hogy felhőült fémszögára, amikor vízbe mártottam. Úgy szépen belemártjuk. Itt is van a legnagyobb teljesítménye. Ennek a tökéletes eszköznek a létrehozása, amelyet a legszentebb kövek és széttörésére és a legáldottabb fák széthasítására alkotta meg. Ezért készült. Azért készült. Azért készült, hogy széttörjék vele a mágiát. Hát ez miért? Hallod, de a mágia szép. Ez az eszköz, az a fegyver. Lehetséges. Te meg mi a retket kovácsoltál? Bocsáss meg, nem tudtam, mit teszek. Honnan tudhattam volna, hogy mire készül a férfi? Ki? John Jark? Én már ráfogadok. A legendás hasítófeze, egy hatalmas eszköz, amelyet ezernyi szelídítlen ló mágiájára hat át. Szelídítlen ló mágiája hat át. Soha nem vét célt. Ó, Rumhammar. Így neveztem. Na, erre a Rumhammarról nem találtam soha képet valamiért. Most a rúnakő. Menj a rúnakőhöz. Hol van itt rúnakő? Azt megkaptam, micsoda furkosbot. Na jó van. Ezt nézed. Így állunk. Tökéleteset. Én szerintem ezt megtartom. Hát ez olyan jól néz ki. Kérem szépen, ilyen kell nekem. Szia Magnus. Magnus, tetszik? Látom, nagyon tetszik. Linda, tetszik ez? Hát nézd már meg. Azt a micsoda furkosboton van nekem itt, kérem szépen. Hát tetszik? Na, hol van a rúnak, mihez mennem kell, hogy forugjunk? Egy másik évtizedben van, ha jól látom. Na jó, Gustav, gyere. Nem fogunk itt rohangálni. Gyere. Milyen menő? Hát így furkosbottal, jó van. Így jöjjön ide elém bárki, mindenkit széthasítok. Vagy hát nem szó szerint, de anyám. Hova kell mennem? Oda. Oké, hoppá. Hú, na, ez nagyon menő. Hát kaphatom egy furkosbotot, remélem megtarthatom. Vagy egy érzésem, hogy oda kell mennem, mert itt van valamilyen valami. Vagy nem tudom. De igen, oda kell mennem. És itt van ez a szürke valami szerűség. De kéne mennem. Szerintem nem. Szerintem oda fel kéne mennem. De jó, ugye meg tudjuk. Kicsit több jó, erős szürkeséget lehet itt látni. Kicsit sem bajós. Mi a valami? Az igen. Hát jó. Jó, szerintem erre kell mennem, hogyha tippelnem kéne. Igen, valamire emlékszem. A rúnakő. Oh my god. Igen, itt történt. Hallod? A lovak. Mire kért, hogy megted Lena? Hát, sorry rúnakő. Hát... Mit teszek? Én nem akarom elpörgetni. Felemelem a... Ne. Mi a... Wow. Mi történik? Még egyszer felemelem a rúnát, és megint lecsap. Wow. Miben lezeng az egész világ? De a rúnakő még stabil. De miért akarja szétvenni a mágiát? Ezt nem értem. És a rúnakő romokban. Nem értem. A rúnakövet ne. Romokban hever.
De én nem is emlékeztem, hogy itt hátul volt rónakő. Már emlékszem, mindenre emlékszem. Mekkora fájdalom, mekkora bűntudat. Az életem hátról lévő részét, az élettelenségemet is azzal töltötte, hogy megbánjam, amit tettem. Még mindig érzem, ahogy a rúnakő szétporlad Runhammar csapás hallat. Egyszer emeltem a magasba, azután soha többé. Jorvik lovarda rúnakővének szétzúzása. El sem hiszem, hogy a saját szemünkkel láttuk Lena. Én se. Azt hiszem, meg kell köszönnöm, hogy segített elmékezni. Habár be kell vallanom, nem nagyon akarta. De az, hogy felelevítettem ezeket az emlékeket, méltó büntetésem tettem ért. Nem érdemlem meg a felejtést. Van valami, mit tudni szeretnél, Lena? Kapok egy kantárat? Szeretnék pár dolgot tudni, igen. Most lehetőségünk van arra, hogy megtudjuk, amit tudnunk kell vágtázóról, Lena. Miért akarna vágtázó Gunnar Trimson téged üldözni? Miért hoztad létre a Runhammart a hasító fejszét? Most hol van a Runhammar? Hát, mind a három kérdés egyébként nagyon érdekel. Hol van a Runhammar? Szeretném megtudni, de szerintem ő se tudja. De miért akarja őt üldözni? Dühös rá? Hisz most ő keverte bajba? Jó, mindjárt megtudjuk. A Runhammar egyedüli célja a mágiával átítatott tárgyak megsemmisítése volt, és Gunnar Trimsonnak adtam át. Arra használta, hogy számtalan rúnakövet törjön szét Jorvik szerte. Úgy tűnt, hogy minden egyes rúnaköve egy kicsit saját magából veszített, míg egy nap már semmi nem maradt belőle. Ekkor érkezett meg adva Morrigan. Ő így hívta. Úgy hiszem, Gunnar, vagy valaki inkább, vagy hívem inkább vágtázónak, miattam végezte úgy, ahogy ma van. A hasító fejszém nélkül nem lett volna képes megsemmisíteni azokat a rúnaköveket sok-sok emberről tővel ezelőtt. Megkérdeztem, oh my god, hol van a Runhammar? Senki sem tudja, hol van a Runhammar. Legutoljára Gunnarral láttak, azonban úgy tűnik, most már nincs vágtázó Tobzonnál, talán már az idők feledésébe veszett. Így a legjobb, remélem senki nem talál majd rá. Amikor miért hoztad létre a Runhammart, a hasító fejszét? John Jack utasítására kovácsoltam a hatalmas hasító fejszét, a Runhammart. Olyan eszközt akartam, amelyen megsemmisítettél Jorvik szerte található magisztikus rúnaköveket, valamint azok a rúnakövek rendkívül zavarták. Örömmel elfogadtam a megbízást. Nem érdekel, mire használják majd az eszközt, túlságosan is lekötött a gondolat, hogy ilyen csodálatos mágikus anyagokkal dolgozhatok. Soha nem láttam ehhez foghatót azelőtt. Hogyan is tudtam volna nemet mondani? Sajnos nem láttam a következményeket, csupán az, hogy ilyen nagyszerű feladattal bíztak meg. Most viszont Runhammar bánom leginkább az életemből. Szóval ez Magnus Steiner és a Runhammar a hasító fejszet története. Még mindig nálad van az amulett, amit az előző entitástól szereztünk? Nem baj, egy kicsit közelebbről is megnézhetem? Kezembe foghatom egy kicsit? Valahogy ismerősnek tűnik, ugye? Magnus, ha ez attól származik, hogy téged üldözött, akkor nem vágtázó Thompson volt az. Ebben biztos vagyok. De ki akarná még rajta kívül üldözni? De most úgy őszintén, Linda. Na, azt hiszem mindent megtudtunk ezen a helyen, amit csak lehet. Úgy érzem, a több kérdéssel távoztunk, mint amennyivel érkeztünk. Van egy elképzelésem, hogy mi lett ez az amulet, de biztosra kell mennem. Megkeresek, ha már biztos vagyok, hogy sejtésem igaz. És el is tűnt. És lesz még küldetés. Majd, Kosztolf, nem érek felszállni a lovámra. Felszállás, na, nem itt. Elérhetők, csak itt vagy csalók, küldetés, boszorkányjátszma. Nincs esetleg? Mindjárt megnézzük akkor. Gyorsan ugye visszamentem a erődbe, de mint kiderült, ugye megnéztem, nem volt újabb küldetés. Úgyhogy most csak várnunk kell, és lehet, hogy majd a utolsó héten jön még küldetés, vagy lehet, hogy már csak jövőre jön a folytatás. De szerintem az videó ennyi lett volna. Nagyon szépen köszönöm, hogy belám tartottatok. Nagyon szépen kérlek, iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot. És hát igen, most Lena megunhatatlan, utánozhatatlan, monoton hangja fog elköszönni. Na de, sziasztok!